elnöke fog előadást tartani, illetve Faragó Dániel, a kecskeméti elnök, aki egyszer mind a Bács-Kiskun megyei elnök is. Előjáróban megkérnék mindenkit arra, hogy legyen szíves kikapcsolni a mobiltelefonját, illetve halkítsa le, kettő közül valamelyiket. Úgyhogy nem is nagyon húznám tovább a szót, először átadnám a szót Faragó Dánielnek, hogy mondja el gondolatait. Jó napot kívánok, köszönöm, hogy ennyien ide fáradtak ezen a péntek estén, és a nemzet építésére szentelték az idejüket. Nagy feladat ez nekünk. Örülök, hogy eljöttek, és a sajtó megjelent képviselőit is szeretettel köszöntöm. Egy évvel ezelőtt volt napra pontosan 2018-as országgyűlési választás, ezt követően pedig egy ominózus kongresszus következett a nemzeti oldal életében, és a kongresszus után pedig én jó néhány bajtársammal, barátommal itt Kecskeméten a Vantid nevezetű helységben busogtunk, nem voltunk sokan, 5-en voltunk vagy 6-an, de úgy 5-6-an, hogy ebbe azért a fröccseinket is beleszámoltuk. Ezt követően hazamentünk, és nem tudtuk, hogy mi lesz a nemzeti oldallal. Vártunk, aztán pár hét múlva megcsörrent a telefonom, és egy régi ismerős megkérdezte, hogy Dani, van-e kedved? Tovább. Volt. Ásott találtam magamat 2018. június 23-án a 24. születésnapon, és én itt érettségiztem a református gimnáziumban, úgyhogy a véletlenekben nem is nagyon hiszek, és ez ezentúl sem lesz így. Annyit azért az elején leszögeznék, hogy a nemzeti oldal felébredt. 2018. június 23-án egy új korszak kezdődik a magyar nemzeti oldal életében, és nem fogjuk hagyni azt, hogy még egyszer az ászlónkat kicsavarják a kezünkből, megtapossák és meggyalázzanak minket. Mert azok az erők, akik el akarnak minket taposni, akik a 15 millió magyar ellen dolgoznak, összefognak és áskálódnak, nekik a céljuk semmennyit nem változott. De nem változott a mi célunk sem, pontosan ezért vagyunk itt. Jó a kérdés, hogy kik vagyunk mi. A mi hegedünk, a mi hangszerünk nem a vuvuzela vagy a didgeridoo, hanem a hegedű és a sámándob. Ételünk pedig nem embert eszünk, hanem töltött káposztát. És nekünk az északi civilizáció a legfontosabb, hogy ezt az északi civilizációt fenntartsuk, és ennek a továbbélését, a kultúrákat, a hagyományainkat megőrizzük. Nekünk nem kell a asszonyainkat burkába bújtatni ahhoz, hogy ne érje őket semmilyen inzultus. Hölgyek, urak, a Mi Hazánk Mozgalom RP listavezetője pedig Toroszkai László. Nagyon nagy szeretettel köszöntöm Önöket. Elnézést kérek a csúszásért, de az M5-ös autópályán Balázs Tyán egy kamion úgy gondolta, hogy ő keresztbe is szeretne átmenni az autópályán, ugye emiatt volt egy kis torlódás. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek, hogy megvárt, és külön köszönöm, hogy itt vannak, és kifejezetten köszönöm azoknak, például egy ilyen fiatal embernek, aki itt előttem szólt, akiben még mindig van lendület, még mindig van hit, hogy érdemes valamit tenni a saját hazánkért. Hát mindenek előtt közben egyébként, ha közelebb jönnek, azt külön megköszönöm, csak nyugodtan, ott hátul, tehát ezeket az üres sorokat be lehet tölteni, nem fogok mikrofonba beszélni. Hogy miért is köszönöm Önöknek? Hát azért többek között, mert hogyha az elmúlt évtizedeket végignézzük, akkor azt látjuk, hogy olyan példátlan fordulatok és olyan példátlan mennyiségű árulás történt már a magyar politikum történetében, ami miatt nyugodt szívvel és joggal mondhatnák azt, hogy otthon maradnak, és inkább ezt a kellemes péntek estét, ezt inkább egy sörözőben töltik, vagy éppen meccset néznek. Nagyjából ismerem az európai politikai helyzetet, és többek között pont a kerítésnek és a migrációnak köszönhetően állandó napi kapcsolatban vagyok Európa hazafiaival, Oroszországtól Franciaországig, és nyugodt szívvel mondhatom, hogy egyetlen egy olyan országot sem tudok mutatni Magyarországon kívül, ahol a liberális internacionálé alelnökét adó pártból lett az úgynevezett nemzeti radikális párt. Egyetlen egy országot sem tudok mutatni, ahol olyan kőkemény nemzeti radikális párt, amely olyan felvonulásokat szervezett, amely, ha más nem már csak az egyenruha miatt is,
sokakban riadalmat keltett és a 30-as éveket juttatta eszükbe, és aztán egy ilyen radikális párt mára olyannyira balliberális párttá válik, hogy rengeteg balliberális szövetségesek közül, például március 15-én is a saját politikai kiáltványuk közös végig hurcolására éppen Gyurcsány Ferenc pártjának országgyűlési képviselőit választja. Ilyen típusú óriási fordulatok példátlanok egész Európában. De az ugyan nem példátlan, mégis rendhagyó, hogy nálunk a legnagyobb demokraták éppen az egykori kommunistákból lettek, és az is nagyon rendhagyó, hogy Magyarországon azt kell tapasztalni, hogy a lakosság jelentős része számára tulajdonképpen elfogadhatóvá vált az, hogy kiáll egy politikus, és tesz olyan kijelentéseket, például, mint amit a Jobbik szóvivője, Mirkóczky Ádám tett, hogy amit ő 2010 előtt önöknek és Magyarország népének mondott, az nem volt igaz. Jobb helyeken egy ilyen politikust elzavarnak, eltüntetik a politikai közéletből. Persze vannak olyan helyek a világon, ahol rögtön megköveznék, akár szószoros értelmében is. Magyarországon ezek a politikusok előre szoktak lépni. Ugye ezt is látjuk. Ez a következmények nélküli társadalom következménye, és egy olyan társadalom képét mutatja számunkra, amely mintha elveszítette volna a hitét a politikával kapcsolatban. Persze ehhez is ilyen bevezető után minden alapja és joga meg lehet a magyar választópolgárok tömegeinek. Mégis azt mondom, hogy muszáj, ha más nem, a saját gyermekeink, a saját jövőjük érdekében muszáj megpróbálnunk újra a lehetetlent, és mi, akik itt vagyunk, a Mi Hazánk mozgalom építői, és akik megszervezték ezt a mai fórumot is, mi arra vállalkoztunk, arra a szinte lehetetlen küldetésre, hogy már megint megpróbálunk alulról, őszintén, lendülettel, hittel, de pénz nélkül felépíteni egy új politikai mozgalmat, közösséget, és azzal a csúnya szóval, amit ezek a pártok, akik miatt és akik ellen is létrejöttünk, már olyannyira lejárattak, tehát egy új pártot létrehozni. Mondhatnám azt is, hogy sikerülni fog, méghozzá könnyen, hiszen például nekem, de nem csak nekem, hanem több másik alapítónak is, ezen a téren már nagyon komoly rutinunk van, hiszen jó magam nem az első ilyen politikai mozgalmat építem most fel, tulajdonképpen 23-24 éve más sem csinálok. Mégis azt tapasztalom, hogy időközben nagyon komoly változások történtek, hiszen akkor, amikor a 90-es években az én politikai pályafutásom elindult, 10 évesként, azzal a miéppel és azzal a szegedi kis ifjúsági néhányfős nemzeti radikális mozgalommal, amelyek ma már nem léteznek, illetve a miép létezik, sőt a miép annyira létezik, hogy velünk kötött szövetséget és részévé vált ennek a harmadik oldalépítésnek. Ugyanakkor azt kell látnunk, hogy mintha az esélyeink csökkentek volna. Mintha ez a mai társadalom már nem olyan lenne, mint a 90-es évekbeli társadalom. A 90-es években úgy éreztük, hogy még sokkal jobban számítanak politikusok és politikai pártok, politikai mozgalmak esetében az értékek, az elvek. Vagy például az, hogy az a politikus, aki azt mondja, főleg az a vezető, egy közösség, egy párt vezetője, az vajon szívéből mondja ezt. Ma úgy tűnik, Mirkóczky Ádámok után, mintha ennek nem lenne jelentősége, mintha tényleg csak maroknyian maradtunk volna, akik számára fontos az, hogy egy politikus ne hazudjon, fontos számunkra az, hogy egy politikus 10 évvel ezelőtt is ugyanaz az ember legyen, és ugyanazt mondja, ne a szöges ellentétét, mert hogy akkor egyébként felmerül bennünk a jogos gyanú, hogy az a politikus esetleg hazudik. És hogyha alapvető, elvi, értékbeli kérdésekben hazudnak ezek a politikusok, akkor ugyan mit várjunk? Miért megyünk el szavazni? Mi esélye van annak, hogy amit most ígér, vagy most mond, abból akár jobbtányit be fog majd tartani, hogyha hatalomhoz jut, vagy hatalomra kerül. Ugyanakkor felmerül persze bennünk az a kérdés is, hogy egyáltalán értékekre, elvekre szükség van-e még Magyarországon és Európában, kell-e ez még a magyar választópolgároknak,
Ugye kevés olyan politikus vagy közéleti szereplő van Magyarországon, aki olyan sokat beszélne és találkozna a saját népével, magyar emberekkel, mint jó magam, hiszen a rendszerváltozás, az elsikkasztott rendszerváltozás óta nem tudunk olyan pártelnökről, parlamenti képviselettel rendelkező pártelnökéről, aki egyben valahol a messzi vidéken főállású polgármester lett volna. Én most is az Ásathalmi polgármester hivatalomból érkeztem. És ez azt jelenti, hogy a nap első felében minden áldott nap 4000 alföldi magyar ember problémáival, mindennapos, hétköznapi problémáival foglalkozom. Aztán a nap másik részében, úgy éjfélig, hajnalig, pedig az országot járva, hiszen ugye csúszásom oka az, hogy most is autóval kellett jönnöm, nem pedig teleportáltam magam. Tehát ilyenkor aztán az ország különböző részein beszélgetek a magyar honfitársaimmal, hiszen nem csak én fogok ma itt beszélni, hanem önök is tudnak majd kérdezni, el tudják mondani a véleményüket. És én azt tapasztalom, hogy azért messze nem olyan reménytelen a helyzet, mint ahogy most a politikai pártok versenyében ez tűnik. A baj az tulajdonképpen nem a magyar emberekkel van. Ugyanis annak a munkának a gyümölcse az megvan, amit az elmúlt évtizedekben folytattunk, tettünk, sokan civilként, sőt, akik igazából ennek a munkának a nagy részét, a dandárját elvégezték és ma még elvégzik, ők azok az emberek, akik ezt nem pénzért, nem fizetésért, nem előnyökért, nem remélt pozíciókért teszik. Sokat mesélhetnék erről, de nyilván nem vagyok ezzel egyedül. Több mint 10 éven át szerveztük meg a Magyar Sziget Fesztivált, ahol sok ezer magyar ember jött össze. Napközben előadások, este koncertek keretében építettük a nemzeti öntudatot, erősítettük a fiatalokban az összetartozás érzését, vagy éppen döntöttük le a fejekben lévő trianoni határokat. És ezek az emberek, ezek a magyar emberek nem tűntek el. Nem csak az a néhány tízezer ember, aki az általunk, vagy akár általam is szervezett sok-sok rendezvényre ebben a 20-25 esztendőben rendszeresen eljártak. Nem csak azok az emberek vannak még mindig itt közöttünk, akik azokban a mozgalmakban vannak, nem csak a Mi Hazánk mozgalmat tudom említeni, hanem akár a 64 vármegyi ifjúsági mozgalmat, akár a betyársereget, amelyeknek az alapításában igencsak komoly részem volt. Nem csak ők vannak itt, hanem azt is tapasztalom, hogy Európa más népeivel találkozva, például érkezzünk el az első témához, amely megint meghatározza ezt a választási kampányt, és ez pedig a migráció. Azt tapasztalom, hogy a magyar emberek sokkal egészségesebben reagálnak például a migráció kérdésére Európában. A magyar emberek nem akarnak migránsok tömegeit Magyarországon. A magyar emberek szeretnék a saját kultúrájukat, saját magyarságukat, saját hagyományaikat, tradícióikat megőrizni. Szeretnék épeszű emberekként megvédeni a határainkat, mert hogy az nem normális dolog, amikor ülünk mondjuk a tanyánkon, mint én, aki ugye az első Európai Uniós állampolgárként egy tanyán a magyar-szerb határtól 5 méterre élek. Tehát nem csak az én esetemben tudom ezt elmondani, hanem hogyha eljátszunk a gondolattal, hogy ülünk otthon a saját lakásunkban, házunkban, és mondjuk éjfél után bekopogtat 35 afgán, vagy éppen az iszlám állam területéről érkezett fiatalember, akik nem illedelmesen kopognak, hanem általában be akarnak törni, taxit és egyéb telefonálási lehetőségeket követelve, akkor értelemszerűen, hogyha ezt minden éjjel megéljük, akkor értelemszerűen előbb-utóbb kerítést építünk a házunk köré. Amióta világ a világ, minden ember az ilyen helyzetre így reagált. Hát az, hogy Ásott-Halom mellett megkezdődött 2015. júniusában ez a bizonyos déli határkerítés megépítése, amelyért 2013. december 15-e óta, tehát polgármesteri választásom óta küzdöttem a magyar kormánynál, amely először kinevetett, aztán legyintett az elképzelésemre, végül láttak ebben valamilyen politikai tőkét vagy kampányfogást, és megépítették a kerítést, amely megvédte Ásott-Halmot, megvédte a déli településeket, de valójában Magyarországot nem védte meg a migrációtól. Ugyanakkor azt is látnunk kell, hogy nem csak
a migráció a probléma Magyarországon, hanem ezernyi más probléma van még Magyarországon, amelyekről fogok majd mindjárt beszélni. De az első gondolathoz muszáj még visszakanyarodnom, hogyha a bevándorlás vagy a migráció kérdésével kezdtem, akkor arra a magyarok, ahogy az előbb megfogalmaztam, normális, épeszű emberekként reagálnak, nem úgy, mint mondjuk a svédek. A svédeket, hogyha megkérdez az ember az utcán a migrációról, akkor ugye nagyon jó kis videókat lehet az interneten találni, elmondja mindegyik svéd, amit ugye neki, mint valami hipnotizált alanyokként betanítanak, be vannak idomítva, és elmondják azt, hogy igen, akár a lakásába is befogadna a szíriaiakat, kongói négereket, a dzsungelből és bárkit. Aztán amikor megjelenik ugye a szíriai úriember, és ugye már nem annyira megnyerő az arca, mint mondjuk egy svéd, nem tudom, fiatalembernek vagy hölgynek, és megkérdezi, hogy akkor most mehetünk az ön lakásába, akkor szeretnék ott aludni, akkor ugye megzavarodik a svéd válaszadó az utcán, és hirtelen nem tudja, hogy ilyenkor mit kell tenni, mert még ott pislákol benne az egészséges immunrendszer valami maradéka, ugye ránéz a rossz arcú arabra, és azt mondja, hogy hát így ismeretlenül nem biztos, hogy beengedném éjszakára a hálószobámba. Svéd kisasszonyok szokták ugye ezt mondani, rengeteg ilyen videót lehet a neten találni, de mégis a saját immunrendszerét elfojtva, mert hogy a liberalizmus, mint a legnagyobb tömeggyilkos eszme, valójában az egészséges immunrendszert akarja elfojtani, és amikor elfojtja az egészséges immunrendszert, akkor felmondja ezeket a betanított szövegeket, mondjuk a jóléttől úgy látszik, hogy meghűlt skandinávok tömegei. A magyarok tehát mondjuk erre a kérdésre, ha a magyarokat megállítjuk az utcán, egészen máshogy fognak reagálni. Nekem nagyon sok nyugat-európai, sőt skandináv barátom is van. De az első dolog, amit meg szoktak állapítani Magyarországra érkezve, hogy a magyarok nem mosolyognak. Ha körülnézünk az utcán, legyünk őszinték, tényleg nem nagyon mosolygunk, bár én azért gyerekkorom óta látom a nyugat-európaiakat is időnként, most már ők is egyre kevésbé mosolyognak, de még mindig egy picivel jobban. Hát berögzült, régen mosolyogtak, most már nem annyira, néha fölrobbantják őket, meg elnyiszálják a dolgokat, de azért még mindig jobban mosolyognak, mert ugye a magyarokat nem csak különböző népesedés és egyéb problémák gyötrik meg erre kószáló migránsok, meg régió migránsok, és a többi, hanem a magyarokat leginkább meggyötri a napi élet, meggyötri a napi küzdelem, és még ehhez tegyük hozzá, hogy meggyötört minket az egész 20. század, meg az összes évtized, ami úgy nagyjából mögöttünk van. Na most a helyzet az, hogy mégis azt kell, hogy mondjam, hogy tekintettel arra, hogy a nem mosolygó, nem annyira mosolygó és bizalmatlan magyar emberek, ugyanakkor például az ilyen kérdésekre, hogy befogadna-e egy arabot, aki most jött az iszlám állam területéről ma éjszaka a hálószobájába, magyar emberek, férfiak és nők 99%-a az utcán azt fogja mondani, hogy anyád. Nem. Ez egy normális reakció, tehát a normalitás, ugye az egészséges immunrendszer az ezt mondja, hogy nem engedem be az idegent, főleg ha az iszlám állam területről jött a házamba. Kérdés az, hogyha például erre az egy kérdésre normálisabb, épeszűbb választ adnak a magyarok, mint mondjuk a skandinávok, akkor miért van Magyarországon mégis ilyen hihetetlenül gyatra, hazug, köpönyegforgató, és egyébként még mindenhez tehetségtelen politikai elitünk? Hogy az Atya Úristenben lehet, hogy olyan emberek alkotják jelenleg a parlamenti képviselettel, vagy parlamentbe pályázó pártok vezetőségének tagjait, akiknek a nevére sem emlékszünk, föl sem tudjuk idézni. Tehát, hogyha itt valaki nekem most elmondja a Momentum teljes elnökségi tagjainak sorát, azt komolyan mondom, kap tőlem valami ajándékot, nem tudom, mi van nálam, talán Na, ezt akarom mondani, hogy akkor folytassuk a sort. Tehát, aki a Jobbik jelenlegi elnökségének a tagjait fel tudja sorolni, Mirkóczki. Van egy ötletem, szerintem nem veszem a számra, viszont azt a zászlót azt el magamra vinni. Na most az a helyzet, hogy nyilvánvalóan van erre valamiféle magyarázat. Hogy hogyan lehet, hogy egy ilyen borzalmasan gyatra politikai elit van Magyarországon, miközben a magyar emberek gondolkodása, még egyszer hangsúlyozom, alapvető kérdésekben sokkal pragmatikusabb, sokkal értelmesebb,
sokkal egészségesebb, mint nyugati vagy akár északi európai polgártársaink hozzáállása. Akkor segítek egy picit, mert hogy 23-25 éve a politikai boszorkánykonyha legbelső bugyraiba is bele tekintve, én azt gondolom, hogy látom erre a magyarázatot. Hát ez a sok-sok-sok-sok tisztességes, rendes, becsületes és jól gondolkodó magyar ember, az például olyan pártokra szavaz, mint a Fidesz, vagy olyan pártra szavaz, mint a Jobbik, vagy olyan pártra szavaz, mint a DK, amely pártok valójában rettenetes módon átverik, és a magyar emberek egy része tudja ezt, a másik része pedig elhiszi azokat a nagyon egyszerű, nagyon együgyű propaganda mondatokat, amelyet ezek a pártok harsognak. Foglalkozunk először azokkal a magyarokkal, azokkal a magyar választópolgárokkal, akik tudják, hogy valami nincs rendben, mondjuk a Fidesszel. Akikben él egy pici gyanú, hogy mondjuk 35 évesen egy virtigli liberális nem tud felkelni hirtelen egyik napról a másikra a budai házában vagy villájában, úgy, hogy ő hirtelen nemzeti radikális lett. Vagy tisztában van azzal, hogy Mirkóczky Ádám és úgy általában a Jobbik teljes jelenlegi vezérkara úgy hazudik, mint a vízfolyás. Mert hogy tisztában kell, hogy legyen, hiszen akkora köpönyeg forgatásokat műveltek, ami tényleg példátlan, nemzetközi kitekintésben is példátlan, de még egyszer mondom, tehát egy vezető politikusuk, Mirkóczky Ádám, a Jobbik szóvivője, tehát a legfontosabb ember, aki beszél, ő azt mondta, hogy amit 2010 előtt mondott, az nem volt igaz. Tehát magyarul hazudott. Hazudott, sőt, önmagáról is valójában egy egészen más képet mutatott. Miért szavaznak mégis a magyar emberek ezekre a pártokra? Számos oka van ennek. Az egyik, és az egyik legfontosabb oka, hogy nincs alternatíva, illetve nem volt alternatíva. Hányszor hallottuk már azt Magyarországon, én nagyon sokszor, hogy tudom, hogy ezek is lopnak, de ezek kevesebbet. Ezt mondják a balliberális tömegszavazói is nekem az utcán, meg a Fidesz szavazói is nekem az utcán. Tudjuk, hogy minden politikus hazudik, de ez kevesebbet hazudik szerintem, mint a másik. Ja, az én nagyon nagy kérdésem az, hogy mi van akkor, hogyha összeszedjük magunkat, és megpróbálunk utána járni, utána menni. Egy politikai közösség, egy párt, egy politikus, egy pártelnök életének, élettörténetének, elmenni mondjuk egy ilyen fórumra, ugye ez most már nagyon ritkaság a mai világban, hogy valaki face-to-face, szemtől szembe eljön egy ilyen fórumra, hiszen ez már a 21. század, ez a virtuális valóság százada, ez a Facebook százada, ez az a világ, ahol az emberek a közösségi médián keresztül kívánnak egymással kommunikálni, nem élőben. Pedig higgyék el nekem, hogy ez oda-vissza is rendkívül fontos. Tehát először is, ha én abból indulnék ki, hogy a Facebookon nekem miket írnak, ki sem merném dugni az óromat a házamból. Mert azonnal megölnek, azonnal leköpnek, szidják az anyukámat és a többi. És ehhez képest az utcán a legrosszabb esetben is összesugnak a hátam mögött, hogy na, itt ez a rohadék. Az emberek nagy része meg oda jön és kezet akar fogni, vagy azt mondja, hogy magukkal vagyunk. A helyzet sokkal jobb, ha a valóságban találkozom az emberekkel, mint az interneten. De ami ennél is fontosabb, sokkal igazabb. Mert hogyha az internet világát nézzük, akkor tegyük hozzá, hogy ott a megszólalók jelentős része az valójában nem létezik. Azoknak nincs identitása, azok álneveket használnak, azok a pártok fizetett trolljai,
és a többi, és a többi. A valóság sokkal jobb annál, mint amit az interneten látunk, tapasztalni. A tragédia az, hogy tényleg nagyon sok ember megelégszik ezzel a virtuális valósággal, amit az internet, a tévé ad, és nem akar a dolgok mögé nézni. Az egyik legjobb lehetőség eljönni egy ilyen fórumra. És nagyon sokan mégsem élnek ezzel a lehetőséggel. No hát, akkor így ennyi felvezetés után, akkor térjünk rá arra, hogy mégis, akkor mi az az alternatíva, mégis, ha az emberekkel nagyon nehéz most már így szemtől szemben találkozni, akkor mi így pénz nélkül, lelkesedésből mit szeretnénk tenni? Hát először is mégiscsak szeretnénk elérni azt a több százezer magyar embert, aki valójában pontosan ugyanúgy gondolkodik, mint mi. Sőt, több millió magyar embert. Mert hogy azt kell megérteni, hogy nem a Fidesz volt az például, aki megteremtette, hogy a magyar emberek mondjuk a migráció kérdésében jól gondolkodnak, és nem olyan életképtelen módon, mint mondjuk néhány skandináv. Valójában nem a Fidesz teremtette ezt meg, hanem a Fidesz használja ezt a helyzetet. Mi magyar emberek voltunk, akik a saját civil munkánkon keresztül, akik jelenleg is olyan civil mozgalmakban vesznek részt, amelyek akár a 64 vármegye, akár a betyársereg, vagy akár néhány évvel ezelőtt ugye a Vona Gábor által tönkretett Magyar Gárdára, hogyha gondolunk, 12 000 magyar ember volt, aki jó szándéktól vezérelve, a saját hazája iránti elkötelezettségből, saját pénzéből egyenruhát vett, saját pénzéből utazott az ország más részére, egyetlen egy cél által vezérelve, mindegy, hogy éppen hathatós volt a segítség vagy nem, a szándéka fontos, hogy segítsen bajba jutott magyar honfitársainak. 12 000 ilyen magyar ember volt Magyarországon. De mondhatnék ezernyi civil kezdeményezést és szerveződést Magyarországon. Az ilyen szerveződések voltak azok, amelyek elérték azt, hogy ma Magyarországon valójában az emberek többsége hazafiként gondolkodik. Csak ez azért nem igazán jelenik meg, mert egy részük a Fideszre, egy másik részük pedig még mindig a Jobbikra képes szavazni. Valójában a magyar emberek többsége ugyanazt szeretné, amit mi. Nagyon egyszerű, hogy mi mit szeretnénk. Egy olyan Magyarországot, ahol a magyarok az elsők, a magyarok a legfontosabbak. Nekem nincs szükségem mások szavazataira. Nagy ívben teszek arra, hogy tetszik-e például a Magyarországon élő nem magyar nemzetiségeknek az, amikor én azt mondom, hogy Magyarország a magyaroké, és a magyarok az első. Semmi probléma nincsen azzal, hogyha valaki Magyarországon, természetesen, hogyha egy normális interakció révén kerül Magyarországra, nem egy ilyen betelepítés vagy tömeges migrációs hullám kapcsán, de hogyha Magyarországra ide került, mondjuk szerelembe esett egy magyar nővel, férfival, és mondjuk itt él, a gyerekei magyarrá fognak válni, mint ahogy az én nagyanyámat szoktam ugye mondani, aki olasz volt, de az ő gyerekei, tehát az én dédnagyapám esetében már nem volt kérdés, hogy ő magyarrá vált. Ez az, ami természetes interakció az én szememben. Az nem természetes, hogy 1 millió muszlim vagy kongói néger kopogtat az ajtónkon és ránk rúgja, amikor nem nyitjuk ki. Az nem természetes interakció, abból véres konfliktusok lesznek, nem pedig integráció, és nem pedig magyarrá válás. Tehát, hogyha ez normálisan működik, hogyha ez normálisan zajlik, akkor megtörténhet ez. De hogyha ez normálisan zajlik, mondjuk az én olasz ükanyámnak, ha valaki azt mondta volna, hogy Magyarország a magyaroké, azt mondta volna, hogy hát ez természetes, nem? Sőt, biztos, hogy ezt is mondta a 19. században, hogy ez természetes. Ez Magyarország. Különben, ha ez nem tetszik, akkor marad Olaszországban. Ez ilyen egyszerű, ez pofon egyszerű. De ha minden magyar ember megérti azt, hogy mi mit szeretnénk, akkor valójában a magyar emberek 2/3 az már ránk fog szavazni. És ebben a választási rendszerben a magyar emberek 2/3, főleg hogyha
demográfiai korfákat is figyelembe vesszük, tudjuk, hogy sajnos az idősek túlnyomó többsége magyar, míg a gyermekek között már Magyarországon, például, hogyha a magyar cigány számarányokat nézzük, akkor az iskolákban országos, és ez nem Borsod megyei adat, ez országos adat, már az 50%-ot az alsó tagozatban és az óvodákban meghaladja a cigány származású gyermekek számaránya. Ugye ennél durvább számarány már csak a börtönben tapasztalható. Hát hogyha minden magyar megérti azt, hogy számunkra a magyar érdek az első, a legfontosabb, hogy mindjárt elmondom, hogy például ez a gyakorlatban hogyan valósulna meg a mi véleményünk szerint, akkor azt is tudjuk, hogy a magyarok szavazataival nemhogy kétharmados többséget lehetne szerezni a parlamentben, hanem rögtön akár 4/5-ös többséget is ebben a választási rendszerben, de hogy alkotmányoznánk, az egészen biztos. Márpedig ugye rögtön ezzel kellene kezdeni a munkánkat, mert hogy Magyarországon a történelmi alkotmányunk jogfolytonossága az nem, hogy nem lett helyreállítva a sztálinista alkotmány után, hanem jelenleg van egy párt alaptörvény. Ugye itt kezdődik minden probléma. Aztán van még nagyon sok probléma. Tehát ne várja el tőlem senki, ne kérdezze meg tőlem senki, hogy akár a szenegáli, Magyarországon élő szenegáli, vagy magát elsősorban cigánynak tartó, cigány tartományt akaró OPRE, roma párt érzékenységét sérti az, amit én mondok, képviselek, vagy amit a Mi Hazánk mozgalom képvisel. Senkire kérdezze meg, mert egyáltalán nem érdekel. Sőt, ha sérti, örülök neki. Mi számunkra, tehát a magyar emberek az elsők és a legfontosabbak, ennyi. Nem akarunk mással foglalkozni, nem akarjuk őket bántani, csak ők ne bántsák a magyarokat. Ez a kérésem mindenkitől, aki egyébként magát nem tartja magyarnak itt Magyarországon, és úgy éli, hogy ezt fogadja el, hogy ez a magyarok országa. Ennyi. Ez ilyen egyszerű. És természetesen békességet és nyugalmat szeretnénk ebben az esetben, ha ezt mindenki képes megérteni. Azért mondtam, hogy ebben az esetben a magyarok kétharmada az tulajdonképpen ugyanazt akarja, mint mi, tehát mondhatnám azt, hogy egy ilyen alternatívára szavazna, mert tartsunk fent egyharmadot gálánsan, nagyvonalúan az őrültek, az elmebetegek, az önsorsrontók, az öngyűlölők számára, akik magyarként mégsem egy olyan politikai erőt választanak, amely számára a magyarok a legfontosabbak Magyarországon. De nekünk elég a magyarok kétharmada. Csak valahogy el kell oda jutnunk, hogy mindenki megértse, hogy valójában mi is zajlik Magyarországon. No hát ebben segítenek minket az ilyen fórumok, és ebben segít minket az, hogy vannak olyan honfitársaink, mint például itt Anikó, aki mindig rögzíti az ilyen megszólalásaimat, az ilyen fórumokat, és hogyha hozzátesszük azt a sok-sok ezer embert, aki például az interneten keresztül ilyenkor hallgat minket, akkor valójában azt is megértjük, hogy azzal, hogy önök eljöttek erre a mai fórumra, sokkal többet tettek, mint hogy egyszerűen csak gondolkodó magyarként önök tájékozódni akarnak, és látni akarják az arcomat, a szememet, látni akarják, hogy hazudok-e, aztán föltehetnek nekem majd kérdéseket, nincsenek tabu kérdések, semmilyen kérdés elől nem futok el, beszélgethetünk utána, elmondhatják a véleményüket, elmondhatják az ellenvéleményüket, gondolkodó, bátor és áldozatkész magyarok, akik a péntek estéjüket is most erre feláldozták, de valójában sokkal többet teszünk, mert minden ilyen fórum, minden ilyen összejövetel óriási lehetőség a kamerák által, akár a kezünkben lévő ilyen nagyon egyszerű kamerák által is, hogy sok-sok tízezer magyar konfitársunkhoz el tudjunk jutni. Nem lehetetlen küldetés, csak borzasztóan nehéz, amire vállalkoztunk. De hát olyan fából vagyunk faragva, hogy belevágtunk újra, mert látjuk, hogy nincs más lehetőség. Az elmúlt fél évben ugyanis teljesen nyilvánvalóvá vált, ugye most már nem tagadják, hogy mindössze két nagy politikai család, két nagy politikai tömb közül választhatunk. Az egyik a Fidesz által uralt úgynevezett NER rendszer, a másik pedig az Egyesült Balliberális Tömb. Kezdjük akkor az Egyesült Balliberális Tömbbel, ezzel kapcsolatban sok kérdést kapok az utca emberétől is. Meg szokták tőlem kérdezni például azt, hogy
miért nem akarunk mi is ennek az egyesült balliberális tömbnek a részévé válni? Ugye, amiről az elmúlt években először éppen még ugye a Jobbik alelnökeként én kezdtem el beszélni, hogy létrejön egy ilyen teljes, egységes összefogás a balliberális táborban, aminek a Jobbik is a része lesz, akkor ezt még Vona Gábor, amikor még ő volt a Jobbik elnöke, számos esetben tagadta. Aztán szépen lassan valósággá vált, ma pedig már ott tartunk, hogy nem tagadják, hanem hihetetlenül büszkék erre, ahogy mondtam, március 15-én egyenesen a Gyurcsány párt országgyűlési képviselőit választották, a Jobbik országgyűlési képviselői, hogy demonstratív módon vigyék együtt. Tehát én magam, ha csak lehetőségem volt rá, futva menekültem, ha egy ilyen balliberális gyurcsányista a közelemben felbukkant, hogy nehogy egy fényképen szerepeljek vele. Hál' Istennek nem is készült soha ilyen fénykép, nem is találhatnak ilyet sehol a világon. Most ők viszont oda jutottak, hogy közösen. És egyébként ez nem csak a Jobbikra szégyen, furcsa lesz, amit mondok, ez Gyurcsányékra is. Ugyanis az a helyzet, hogy ma már a balliberális tömb esetében borzasztóan nehéz valamilyen ideológiai hátteret találni. Ugye először is ezt tegyük rendbe. Ugye azzal kezdtem, hogy rendkívül szomorú, hogy úgy tűnik, mintha az elvek, az értékek azok ma már nem lennének fontosak egy szavazásnál. Ugye régen ezt még úgy mondtuk, hogy valamikor néhány száz évvel ezelőtt, de talán még a 20. században is, az emberek a szívük szerint választottak. Párt is, pártot is, hazát is. Aztán jött egy olyan pillanat, amikor én már javában politizáltam, amikor úgy fogalmaztuk meg, hogy vannak akik a szív országa szerint, és vannak akik a gyomor országa szerint szavaznak egy-egy választáson. Ma úgy tűnik, mintha a szív jelentősége az eltűnt volna egy-egy szavazásnál. Ugye hideg számításokat végeznek a szavazó polgárok, és azt mondják, hogy hát hogyha összeadjuk az MSZP-t, a Jobbikot, a DK-t, az LMP-t, a Momentumot, a PM-et, meg a nem tudom kiket, meg a Márki-Zay Pétert, meg az LMBTQ-RS szervezeteket, akkor az több, mint a Fidesz. És akkor mi lesz, hogyha egy ilyen kormány alakul? Ugye erre mondta az egyik képviselőjük, hogy a káosz is jobb, mint a Fidesz kormány. Na most azért legyünk őszinték. Tehát vannak a régi, igazi hazájukat szerető honfitársaink közül néhányan, akik legbelül, valljuk be őszintén, azt mondják, hogy tudjátok mit? Jöjjön az a káosz. De én nem ezt mondom. Én azt mondom, hogy a káosz az sohasem jó. Ugye ezt el kellett magyaráznom akkor, amikor az OPRE Roma párt életveszélyes követelésére, a második Trianont előkészítő elképzelésre, az úgynevezett Roma tartomány létrehozására, amit ugye Kamarás István, az OPRE Roma párt elnöke jelentett be, aztán egy héttel ezelőtt Albert Irsán, Vona Gáborral közösen tartott fórumon tárgyaltak meg. Ugye ez 4 magyarországi megyét, Szabolcs-Szatmár, Borsod-Abaúj, Zemplén, Nógrád, Heves megyéket Magyarországról kiszakítva egy roma tartományt hozna létre. Szeretném arra halkan felhívni a figyelmet, hogy a határa csillagos ég, ugyanis még ebben a 4 megyében sem éri el a cigányok számaránya az 50%-ot. Tehát ha ez alapján számolják, akkor tulajdonképpen egész Magyarországra kiírhatják Magyarország helyett, hogy Roma ország. Most ugye azért életveszélyes a gondolat, mert ha a 18. században megállítottunk volna Erdélyben egy arra sétáló oláparasztot, és ez nem valami pejoratív szó, hanem egyszerűen az a szegény oláparaszt nem tudta, hogy őt a 19. század után majd románnak fogják hívni. Őt olának vagy vlachnak hívták, és ő maga is így hívta magát. Ez olyannyira nem volt sértő egyébként, hogy az olász szavunk és az olasz szavunk az nem véletlenül, ugye új latin nyelvet beszélő balkáni népcsoport a román, most ebben nem megyünk bele, nem véletlenül alakult így ki. Ez nem volt sértő. De halvány fogalma nem volt annak az oláparasztnak, hogy őt néhány száz év múlva, mondjuk 200 vagy akár csak 100 év múlva románnak
kell majd nevezni, és hogyha valaki megkérdezte volna, hogy ön elhiszi-e, hogy 100 vagy 150 év múlva Erdély a létrejövő nagy Románia részeként Magyarországtól elszakítatik, akkor egészen biztos, hogy ez a mondjuk 18. századi Oláh paraszt jó kinevetett volna minket. Ő maga sem hitte volna ezt el. A gondolat tehát életveszély, ugyanis ott is ugyanezt történt, hogy valaki ezt kitalálta. Volt néhány román ember, aki ezt kitalálta, illetve akkor még Oláh ember, aki egyébként többek között osztrák vagy éppen magyar állami segédlettel kijárt egy-két iskolát, egyetemet, tanult fővel, kitalálta magának a római történetet, kitalálta magának azt, hogy Erdély miért ne lehetne egy íróasztalon kitalált ország része. És aztán jött egy történelmi pillanat, jöttek emberek, akik ezt megfinanszírozták, aztán jött Trianon, és jött a 20. század a magyarság számára. Tele tragédiákkal, tele kínszenvedésekkel, nyomorúsággal. Ez a mostani gondolat, ez tulajdonképpen ugyanezt tudja eredményezni. Játszunk el, csak játszunk el azzal a gondolattal, hogy jön valaki, akinek őrült sok pénze van, és utálja a magyarokat. Nem kell cigánynak lenni. Bárki lehet. Liberális kész. És mögé tesz óriási pénzt Kamarás Istvánék mögé. Vagy egyáltalán csak az ő ideológiájuk mögé. Életveszélyes a gondolat. Életveszélyes. Magyarország számára élet-halál kérdés, hogy például 2022-ben milyen kormányunk lesz. És akkor beszéljünk egy picit erről, hogy nagyjából ugye az értékekre ráirányítsunk. Ha elfogadjuk ezt a két nagy tömböt, hogy csak ez létezik, amely most már nyilvánvaló, akkor azt ugye látjuk, hogy mi van, hogyha Fidesz kormány van. Játsszuk el a gondolattal, hogy ugye 2022-ben jön ez a szivárvány koalíció, tehát a balliberális Egyesült Tömb kormánya. Ugye először is nehéz azt megértenünk, hogy ennyi párt közül vajon ki lesz a miniszterelnök? Ki adja a miniszterelnököt? Melyik pártelnök gyűri maga alá a többi pártelnököt? De ki az itt ebben a teremben, aki el tudja azt képzelni, hogy Fekete Győr András gyűri maga alá az egész balliberális tábort, a Jobbikot, a DK-t, az MSZP, Gyurcsányt, mindenkit? Ki az, aki komolyan gondolja azt, hogy az a Schneider Tamás gyűri majd maga alá a teljes balliberális csapatot, aki a saját ifjú korát is kitörölné a saját élettörténetéből, és ma már sajnálja, hogy skinhead vezér volt, szeretne magának inkább egy hippi múltat kreálni. Vajon az az ember, mondjuk Schneider Tamás, aki napokig vacilált, és amikor ugye Vona Gábor lemondott, nyilván komoly segítséget adtam neki ehhez ugye a választás pillanatában, amikor ugye nyilvánosan erre felszólítottam, akkor sok helyen elmondtam, sok helyen még nem tudják. Ugye azon a 3 napig tartó elnökségülésen, a Jobbik elnökségülésén, amikor ugye Vona Gábor lemondott, és én ehhez igen komoly hatható segítséget nyújtottam neki, hogy lemondjon és visszavonuljon, akkor egyetlen egy valaki vállalta, hogy átveszi a hánykolódó tengeren a kormány rudat, és az én voltam. Senki más, ugye ahogy Z.K. Dániel nyilatkozott akkor egy sajtóterméknek, mindenki, mint a forró krumplit dobálta el magától. Schneider Tamás is. Aztán eltelt néhány nap, és egyszer csak azt mondta, hogy hát akkor vállalja, hogy akkor elindul az elnöki posztért. Vajon hogy győzték meg Vona Gáborék? Csak nem úgy, hogy azért néhány millió forintot Schneider Tamás és a kedves felesége hazavisz a Jobbik kasszájából havonta. De tudjuk, hogy igen. Na most vajon, ha ezt végig gondoljuk, akkor ki az, aki elhiszi, hogy Schneider Tamás fogja maga alá gyűrni? Gyurcsány Ferencet, az MSZP-t, a Momentumot egészen a Rothschild bankházzal, ami ugye a Momentum és Emmanuel Macron pártja mögött áll, ez egy külön előadás témája lenne, ha valakit majd érdekel, elmesélem, hogy ez hogy is van.
Ugye havonta jár ki a Momentum vezetősége Párizsba, én hoztam nyilvánosságra egy francia lapnak adott interjút, amit francia hazafiak küldtek el nekem Franciaországban, ahol ezt elmondja, ahol nyilatkozik a Momentum alelnöke is arról, hogy neki minden hónapban ott meg kell jelenni az Élysée palotában kvázi eligazításra. Tehát ki az, aki azt gondolja, hogy Schneider Tamás egy ilyen nemzetközi háttérrel rendelkező Momentumot, akit még soha senki nem kérdezte meg, hogy ugyan tagsága nem nagyon van, ugyan mozgalmi háttere nincs, ugyan a semmiből jöttek, de mi a francból van egy csomó pénzük, de mindegy. Szóval ki az, aki azt gondolja, hogy Schneider Tamás majd maga alá gyűri? Nem fogja maga alá gyűrni őket. Schneider Tamásnak azt mondják, hogy most 3 milliót visznek haza a kedves feleségeddel havonta, mostantól kormányra kerültünk, 10 milliót visznek haza, és kussolsz. És ő kussolni fog. Nincs ideológia a Jobbik mögött, mint hogy az egész balliberális tábor mögött nincsen. Ki az az egyetlen egy pártelnök közülük, akinek van ideológiája? Ki az, aki rendelkezik határozott világnézettel, akinek karizmája van ehhez, szinte, sőt nem szinte, hanem szó szerint őrületbe hajló elhivatottsága? Egyetlen egy valaki van, akit nem a havi 3 millióról 10 millióra növekvő illetménye fog majd érdekelni, annál is inkább, mert a legjobban, legalábbis papíron a legjobban kereső parlamenti képviselő, akinek egyébként is annyi milliárdja van, hogy neki már nincsen erre szükség, tehát ki az Egyesült Balliberális Tömbből az egyetlen, aki ebben hisz, olyannyira hisz, hogy még a feleségét is bevitte a politikába, Gyurcsány Ferenc. Gyurcsány Ferenc ideológiáját pedig ismerjük. És az nem más, mint az Európai Egyesült Államok terve. Ez most már ugye hivatalos, büszkén rákszós. Ugye mi az Európai Egyesült Államok lényege, hogy nincs többet magyarság, nincs többet Magyarország,